Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban azt nézzük át, hogy milyen nemzetközi példák vannak arra, amikor negatív érzelemkeltéssel, ránk ijesztéssel próbálják az adatainkat ellopni, vagy adott esetben akár a pénzünket kicsalni. Az egyik ilyen bevett trükk, az utóbbi években több ilyennel találkoztam, ez a te vagy ezen a videón, amikor egyszer csak kapunk egy üzenetet valamilyen ismerősünktől, ami ugye arról szól, hogy nézd csak ki van ezen a videón, vagy te vagy ezen a videón, vagy mit csinálsz ezen a videón. Az egyik legfontosabb gyanús jel ilyenkor azon túl, hogy kicsit ránk ijeszt, hogy jaj, mi történt, mit csinálhatok a videón, meg honnan lehet videó. Ezzel kikapcsolja a kritikai érzéket, tehát érzelmeket kell. Gyanús jel az, amikor olyan ismerőstől kapunk egy ilyen üzenetet, egyszer csak a semmiből, akivel egyébként nem is kommunikálunk, vagy évekkel ezelőtt nem váltottunk vele üzenetet. Én amikor ilyet kapok Messengeren, akkor azonnal törlöm is ki. Amit még érdekes az, hogy megszólítás hiánya, tehát csak puff bele a közepébe, nézni van ezen a videón, ez is gyanús, tehát semmi köszönés, semmi személyre szóló megszólítás nincs, rögtön gyanakodjunk, hogyha ilyen van. Meglepetést, meghökkentést akarnak kelteni ezek a videók, ezzel próbálják a kritikai érzékünket kikapcsolni, és azt elérni, hogy rákattintsunk. Többféle fajta verziója van, van amelyik azt írja, hogy na, ez úgy néz ki, mint te, az átverés lényege ugyanaz, nemzetközi szinten zajlik, tehát sokféle nyelven, talán a világ minden nyelvén lehet ilyet kapni, és legtöbb esetben valamiféle vírust telepít föl, hogyha valaki erre rákattint, de senkinek nem ajánlom, hogy kipróbálja és rákattintson. Mi történik? Egy példát szeretnénk megmutatni, mi történik, ha valaki mégis egy ilyenre rákattint, szerencsére vannak erre példák az interneten, akkor egy hamis Facebook oldalra visz, ahol meg kell adnia az adatokat. Ha semmi más nem, akkor ez a link mindig lebuktatója, mindig a feladó e-mail címe, illetve az URL link. Ennek semmi köze nincs a Facebookhoz, de Facebooknak kinéző oldalra visz minket, és akkor ott kéri az adatainkat, és aztán, hogyha ezt elkérte, akkor onnantól kezdve sok esetben vírust telepít föl a gépünkre, illetve az is lehet, hogy az e-mail, illetve a közösségi média fiókunk felett is át tudja venni az ellenőrzést. Tehát nagyon-nagyon óvatosan kell ilyeneket. Elég nehéz megszabadulni ezektől a vírusoktól, tehát nagyon-nagyon észnél kell lenni. Soha semmilyen gyanús üzenetre rá nem kattintani. Milyen jó tanácsokat tudok mondani, milyen gyanús jelek vannak, amik meglepetést keltenek, meghökkentenek, csodálkozást váltanak ki, azokra rögtön gyanakodjunk, azokra rögtön gyanakodjunk. Amikor tehát minden váratlan dolog alapból gyanús, a csalók egyik bevett módszere, hogy ránk ijesztenek, váratlan szituációkba hoznak minket, racionális gondolkodást kikapcsolják. Amikor olyan ismerőstől jön üzenet, akiktől egyébként nem szoktunk üzenetet kapni, akikkel nem beszélünk, rögtön gyanakodjunk, hogy ott valami vírus történt, megfertőzték. Milyen tanácsokat tudok mondani? Amikor szokatlan, váratlan dolog történik, mindig fogjunk gyanút. Tehát azonnal számoljunk azzal a lehetőséggel, hogy itt átverésről lehet szó. Inkább fogjunk gyanút, mint hogy gyanútlanul essünk áldozatul. Tehát én mindig ezt szoktam mondani. Meg kell őrizni a nyugalmat, a hidegvért és gondolkodni, hogy tényleg azon utána nézni egy kicsit, hogy mik szoktak ilyenkor lenni. Az ördög mindig a részletekben rejlik, tehát a jeleket mindig meg kell figyelni. Egy nagyon érdekes csalási módszer, ráijesztős módszer, negatív érzelmeket felkeltő módszer, ez a bajba jutott családtagok, barátok, rokonok, illetve unokázós csalások módszerei. Ennek nagyon egyszerű a lényege, úgy tesz egy csaló, mintha egy bajba jutott családtag vagy barát lenne, akinek hirtelen segítségre van szüksége, valamilyen váratlan vészhelyzet miatt, orvosi vagy jogi vészhelyzet szokott lenni, ez a két legfontosabb trükk, amivel átverik ilyenkor az embereket, és valahogy mindig pénzátutalását kérik, és sok esetben azt is kérik, hogy ilyenkor ne hívják fel őket, mert ugye azzal lebuktatja az illető magát. Tehát, hogyha mondjuk kapok egy SMS üzenetet, látszólag egy rokon vagy barát nevébe, vagy egy messenger üzenetet, hogy úristen, mi történik, de fel akarom hívni, akkor azt mondja, hogy nem, az is mindig gyanús, tehát miért nem akarja, hogy beszéljek vele. A kórházi rendőrségi átverés, ez is egy ehhez hasonló típus, amikor a csaló azt állítja, a kórházban van, rendőrségen van,
ahol egy rokonunk van vészhelyzetben, tehát nem ő, hanem egy rokonunk, barátunk, és ő kéri azt, hogy utaljunk neki pénzt. Tehát nagyon-nagyon trükkös ez, de mindegyiknek az a lényege, hogy ránk ijesztenek valami váratlan szituációval, tehát legyünk nagyon észnél, amikor ilyen hívásokat kapunk. Létezik az emberrablós átverés, amikor egy csaló azt állítja, hogy elrabolták vagy bántották valamelyik rokonunkat, és akkor csak akkor engedik el, hogyha pénzt küldünk. Illetve a banki csalós átverések, amikor ugye azzal értesítenek minket, akár telefonon hívnak föl, hogy gyanús átutalások történtek a bankszámlánkról, és ilyenkor legtöbb esetben idős emberek azok az áldozatok, például amikor ugye az unokázós csalások vannak, akkor ugye unoka nevében elváltoztatott hanggal hívják fel az idős embereket, tehát nagyon résen kell lenni, nagyon észnél kell lenni. A trükknek a lényege, mindegyiknek, ami itt van, a lényege az, hogy ránk ijeszt, negatív érzelmeket kelt, egy olyan szituációba dob bele minket, ahol azt sem tudjuk, mit kell csinálni, az ő utasításait, csalók utasításait kell követni. Tehát ez a cél. Milyen gyanús jelek szoktak ilyenkor lenni? Ugye valami ránk ijeszt, vészhelyzetről tudósít. Aki látta a Tinder Swindler nevű filmet, ott például tipikus példája volt ennek, amikor a csaló egy verekedés szimulálva, mintha ő verekedésbe keveredett volna, őt megfenyegették, megverték volna és sérüléseket szerzett, erre hivatkozva kért pénzt. Kikapcsolta a kritikai érzéküket, tehát ez legyünk késznél, hogy erre nagyon oda kell figyelni. Hirtelen váratlanul érkezik valami ilyen rendkívüli helyzet, vészhelyzetről szóló tudósítás, persze, hogy megijedünk, pont ezt használják ki a csalók, sürget, gyorsan kell valamit csinálni, gyorsan kell adatokat egyeztetni, gyorsan kell átutalni, pénzt utalni, mert nagy baj van, most kell, mindig gyanakodjunk, mert ezzel szintén a kritikai érzékünket kapcsolják ki. Ismeretlen számról érkezik hívás bank nevében, családtag, ismerős nevében, akkor mindig gyanakodjunk, amikor ilyenek vannak. És valahogy általában mindegyik ilyen dolognak az a célja, a végső cél, hogy pénzt kérjen. Tehát ha más nem, akkor amikor ide eljutunk, hogy pénzt kér, akkor legyünk készen, és akkor gyanakodjunk, hogy na jó, ezt azért ne. Milyen tanácsokat tudok mondani? A legfontosabb, próbáljuk a nyugalmunkat, a józan gondolkodásunkat, a hidegvérünket, a döntési képességünket megőrizni. Ne engedjük magunkat a csalóknak befolyásolni, hogy azzal, hogy pánikba esünk, az ő utasításait kezdjük követni. Mindig észnél kell lenni, nem szabad megijedni, mert pont ez a csalók célja, hogy kizökkentsenek minket a nyugalmunkból, az észszerű gondolkodásunkból. Mennyire életszerű, végig kell gondolni az, amiről beszélnek. Tényleg most az én bankszámlámról csalóknak próbáltak átutalni csalók, és akkor erről szól a bank, meg azt se tudja, hogy mennyi pénzem van a számlán, a bank, aki hív. Tehát ezeket próbáljuk ilyenkor végig gondolni, nagyon nehéz egyébként ilyen helyzetekben. Ha valóban vészhelyzet van, akkor tényleg ez történne, tényleg azt akarná a bajba jutott rokon, hogy most én pénzt utaljak át neki. Tehát ezeket is kell. Miért sürget, miért nem engedi, hogy felhívjam azt a rokon vagy barátot? Ugyan miért? Szokatlan megszólítási formák olyan emberektől, aki rokonnak, barátnak mondja magát. Kérdezzem meg tőle, hogy na, mi a beceneved, hogy hívlak egyébként. Tehát valamivel próbáljam azonosítatni magát, és ezeknél rögtön lebukik a csalás, hogyha ilyen van. Személytelen stílus, szokatlan stílus. Nem azt várom attól, akinek kiadja magát, hogy ilyen stílusban kommunikáljon velem. Ellenőrző kérdéseket feltenni, ez nagyon jó lehet, amire tényleg csak az a barát, családtag tudja a választ, aki állítólag bajba került, amikor minket megkeresnek. Banki csalás esetén ugye végig gondolni, hogy lehet ez, hogy a bank nem látja, hogy mennyi pénzem van, miért kell nekem ehhez bejelentkezni a bankfiókomba és megmondani nekik adatokat. Tehát, hogy ez nagyon-nagyon érdekes, hogy tényleg annál a banknál van a fiókom, ahonnan jön az üzenet, ahonnan jön a hívás, pontosabban aminek kiadják magukat a csalók, ezek is nagyon-nagyon érdekes dolgok. Ellentmondások, zavaros információk, ezek is sok esetben megjelennek ezekben a hívásokban, ezek nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy ne legyünk csalás áldozatai. Ezeket a forrásokat használtam fel a képekhez, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem, hogy ezzel a videóval tudtam segíteni, hogy óvatosabbak legyünk és elkerüljük a hasonló átveréseket.